Az úthengervezető sima humora. The smooth humor of the road roller driver. Az úthengervezető nem egyszerű dolgozó, hanem a kátyúk régi rémálma. A road roller driver is not a simple worker, but the old nightmare of potholes. Amikor ő megérkezik, a göröngyök hirtelen elkezdenek aggódni. When he arrives, the bumps suddenly begin to worry. Ez érthető reakció. That is an understandable reaction. Az úthengervezető humora legendás. The humor of the road roller driver is legendary. Ha valaki azt mondja, itt egy kis egyenetlenség van, ő csak mosolyog. If someone says there is a small unevenness here, he only smiles. Neki a kis egyenetlenség reggeli bemelegítés. For him a small unevenness is morning warm-up. Ez szakmai önbizalom. That is professional confidence. Az úthenger maga külön jelenség. The road roller itself is a separate phenomenon. Lassan halad, de mindenki figyel rá. It moves slowly, but everyone notices it. Nem siet. It does not hurry. Nem kapkod. It does not rush. Egyszerűen tudja, hogy a tekintélyhez néha elég a súly. It simply knows that for authority sometimes weight is enough. Ez mély tanulság. That is a deep lesson. Az úthengervezető türelme irigylésre méltó. The patience of the road roller driver is admirable. Centiről centire halad. He moves centimeter by centimeter. Más már háromszor elveszteni a kedvét. Someone else would lose motivation 3 times already. Ő viszont nyugodtan folytatja. He calmly continues. Ez lelki aszfalt. That is inner asphalt. A munkája látványos. His work is spectacular. Előtte ráz a kocsi. Before him the car shakes. Utána kisimul az út. After him the road becomes smooth. Kevés ember tud ilyen gyorsan hálát kiváltani a lengéscsillapítókból. Few people can create gratitude so quickly from shock absorbers. Az úthengervezető bölcsessége egyszerű. The wisdom of the road roller driver is simple. A nagy problémákat sokszor nem ugrással oldjuk meg. Big problems are often not solved with jumping, Hanem lassan, következetesen, újra és újra végigmenve rajtuk. but slowly, consistently going over them again and again. Ez az életben is működik. This also works in life. Az úthengervezető motivációt is ad. A road roller driver also gives motivation. Nem baj, ha lassan haladsz. It is not a problem if you move slowly. A lényeg, hogy haladj. The important thing is that you move. És közben tegyél simábbá valamit magad körül. And meanwhile make something smoother around you. Ez szép küldetés. That is a beautiful mission. A történelemben is fontos szerepe volt. It also had an important role in history. Utak, terek, városok, falvak lettek kényelmesebbek általa. Roads, squares, cities, villages became more comfortable because of it. Sok ember eljutott valahová anélkül, hogy a kávéja kiömlött volna. Many people arrived somewhere without spilling their coffee. Ez civilizációs eredmény. That is a civilizational achievement. Persze vannak furcsa pillanatok is. Of course there are strange moments too. Amikor valaki türelmetlenül előzne, de nincs hová. When someone wants to overtake impatiently, but there is nowhere to go. Amikor mindenki siet, de az úthenger nyugalma erősebb. When everyone is in a hurry, but the calmness of the road roller is stronger. Amikor valaki megkérdezi, ezt nehéz vezetni.
When someone asks, "Is this hard to drive?" Ilyenkor fejlődik a humorérzék. At such moments the sense of humor grows. Szóval ha az úthengervezetőre gondolsz, ne csak gépet láss. So, if you think of the road roller driver, do not see only a machine. Lásd benne a humort, a türelmet, a kitartást, a rendteremtést, és azt a nevető üzenetet, hogy néha a legjobb haladás lassú, nehéz, de nagyon biztos. See in it humor, patience, persistence, creating order, and the laughing message that sometimes the best progress is slow, heavy, but very sure.